Megkezdték az ajándékcsomagok kiosztását Dombóváron. Az 5000 forint értékű tartós élelmiszerekből álló küldeményt a 80 éven felüli városlakók kapják. Közel 1000 háztartásba juttatják el az adományt. Ebben az évben volt egy lehetőség együttműködve egy dombovári kiváló civil szervezettel, hogy pályáztunk a miniszterelnökséghez, és nyertünk egy komolyabb összeget, hogy közel 1000 háztartásba juttatassunk egy csomagot még karácsony előtt. Ez a csomagosztás ma indul meg. A csomagosztásban is vannak támogatóink, hiszen nagyon fontos, hogy kérjen időbe. Napi 100 csomag kiordását terveztük, ez is 9 napot vesz igénybe. A polgármester azt is hozzátette, hogy nem csak a karácsony közelettével törődnek az idősebb korosztállyal, egész évben segítik őket, amiben csak tudják. Próbálunk segíteni az idős egyedülálló embereknek. Ez akár csekkfeladás lehet, bolti bevásárlás, gyógyszertárba kiváltjuk a gyógyszereiket, tehát azt gondolom, hogy máig még olyat nem tudtak kérni, amit ne tudtunk volna teljesíteni, és remélem, hogy ezt fent tudjuk tartani folyamatosan. A csomagok kiszállításában a Szent Orsolya Bencés Iskola Központ, az Eszterházi Miklós Technikum, a Dombóvári Szociális Intézmény és a PASZ SE segít az önkormányzatnak.